Áron, hajrá! Ügyesen Áron, szedd össze, préseled bele a fejed, úgy van! Tartsd meg Áron, gyönyörű volt! Tartsd meg Áron, tartsad! Tartsad! Tartod még! Tartod! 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 Mész rá hasra, terhelsz, úgy, tartod még, lépsz, megy tovább, úgy van! Megvan az újabb 3 pont. Nagyon jó, tartod, ne billentsen fel. Vigyázz, szélesen, ne tudjon. Dolgozod le a kezét. Ott a Garami a karján. Ott a Garami. Ott van. Mit csinál? Zárd be a gárdot. Tartsad. Próbáld magad, vigyázz a karfeszre. Ne add oda a kezed. Ne add oda a kezed, fogj össze. Ne add oda a kezed. Ne nyújts ki a kezed, hajtsd be. Áron, hajtsd be a kezed, legyen mindig behajtva. Sose nyújts ki a kezed, húzd magadra egy kicsit. Gyerünk, akció, dolgozol. Próbálod átfordítani. Tartod még, mész rá. Zárd vissza a lábad. Fej előtt a lábát áttesz, karfeszítés. Még egyszer, nyomjad. Fordulj, lög le magadról. Fordulj ki, Áron. Nagyon jó. Mész rá, tartsd meg. Tartsad, Áron. Tartsad, nagyon ügyes. Tartsad még, Áron, ne siess. Menjél tovább. Úgy, ügyes vagy. Nem. Azaz. Akasd be a lábad, ne tudjon mozogni. Ott a 3-szöges. Nyomjad neki. Kar háromszög. Visszafogsz a kezedre. Ne engedd, hogy elütlökjön. Gyerünk. Ott a karfeszítés. 2-es pásra felkészül Hegedűs Máté, Lovati Dániel. Tehát Hegedűs Máté... Vezetsz, Áron, fölényesen vezetsz pontokkal. Ne aggódj. Még egy pontot csinálj, 10-1-re vezetsz. Mindjárt leléptetik, ha csinálsz még egy pontot. De a karja ott van karfeszítésre. Lenyomod, kihúzod a karját. Húzd meg. Meg lesz az, húzzad. Vigyázz, ott van. Vigyázz, nagyon jó. Vigyázz, ne folytson. Lög le magadról. Teknős békázz le, Áron. Lög le magadról, Áron. Ne maradj ott, lög már le. Áron, állj már fel, azt lög le. Állj fel, Áron, lög le. Úgy. Vigyázz a folytásra, menjél be, fordulj rá. Vége. Győztél, Áron. Szép volt, Áron. Szép volt.